Sokan gondolják, hogy a festett selyem az egy kényes anyag, vagy kényes viselet, azonban ez csak bizonyos értelemben igaz. Érdemes tudni azt, hogy a nyers selyemben nagyon sok minden foltot hagy, akár a tiszta víz is. A festett selyemeken azonban ez már nem igaz. A festés maga az, mivel én gőzben fixálom több órán keresztül, ezért nem kopik, nem fog, nem jön ki. Talán egy-két mosás erejéig van, hogy egy nagyon picit ereszti a színét, de ez egy természetes folyamat, ilyenkor a szálak közül a felesleges festék, amit esetleg a gőzölés utáni első mosással nem sikerült kimosni, az jön ki, de utána a festék az tartós marad. Minden selyem kézzel mosható finom mosószerrel, a festett selymek is. Ha olyan a ruha, akkor akár gyűrve is lehet szárítani, ilyenkor szépen csak így körbe összetekerjük, akár összehagyjuk, vagy összegöngyöljük, és egy nagyon érdekes gyűrt felületet tudunk létrehozni, amit a következő mosásnál egyszerűen kimosunk és kivasalunk. Így akkor lehet sima ruhánk, gyűrt ruhánk, és ezt mindig variálhatjuk. Nagyon kényelmes, szellős, nyáron nagyon praktikus szerintem, mivel természetes anyag, ezért abszolút felszívja az izzadságot, illetve teljesen jól szellőzik, tehát nem okoz olyan kellemetlen tapadó érzést, mint egy műszálselyem vagy egy vastagabb pamut. Azokat a sejmeket, amik úgy vannak készítve, mint például ez a táska, hogy kontúrral meg vannak rajzolva, azokat mindig a fonákán érdemes vasalni, mert a kontúra fixálást követően is a forró vasamon ragadhat. Amit fontos tudni a sejmekről, ahhoz, hogy a szép fényét megtartsa, gőzzel kell vasalni, vagy pedig szilk fokozaton vasalni a vasalóval. A vékony sejmeket, amik ilyen kendő vékonyságúak, ott a kontúr a fonákon is tapadhat, ezért érdemes rátenni egy konyhruhát, vagy egy zsekkendőt, vagy egy törülközőt, ki mit szeretne, és akkor már forró vasalóval is lehet vasalni. Illetve vizesen is vasalható, de úgy a színek egy picit elhalványulhatnak, hogyha vizesen forró vasalóval rámegyünk, mert a selyem azért mégiscsak egy nagyon finom természetes anyag, tehát égetni nem érdemes. Nem olyan sok baj van vele, mint ezt sokan gondolják. És nyáron szerintem abszolút az egyik legkényelmesebb kánikula viselet.